városrom során az íjon és a számszeríjon kívül, ami egyébként a középkor legfélelmetesebb fegyvere volt, már megjelenik a tüzérség is. Arra kérek tisztelettel mindenkit a nézőtéren, ha azt látja, hogy a közelében egy ágyú, a puska is elég nagyobb szó, de ha egy ágyú, egy nagyobb ágyú készül elsülni, fogja be a fülét majd, és nyissa ki a száját. Komoly halláskárosodást okozhat, hogyha nem tesznek, erről beszélek, leszakadhat akár a dobhártyájuk is. Amint látszott, előkészítették a telepet, felderítesték a telepet, érkezhet az ostromló csapat, érkeznek a számszeríjászok, érkeznek az őket védő alavárdosok, illászok, a várvédő páncélosok ellen csak a számszeríjászok képesek bármit is tenni. Megérkezett a katapult, talán majd az betöri Csában nem tudom, miért foglalja, miközben ijeszkedik, és itt legúval. Nem értem, hogy magas. Mondod, hogy lefele kell örülni legúval. Sortűz! Hatalmas lövés a katapulttal! Hát, ha betöri a kaput! Legfőjebb valamelyik számszeríjász koponyáját! Érkezik a nehéz gyalogság! Érkezik a könnyű gyalogság! A vár védői elvérték, hogy a számszeríjászok komoly veszélyt jelentenek, megpróbálják semlegesíteni őket, amíg azok töltenek. Védjétek a számszeríjászokat, akár az életetek árán is! Újabb lövés a katapulttal, hát ha betörik a kaput! Ez már egy szép lövés! Majdnem betört a kaput! Támad a könnyű gyalogság! Védjétek a számszeríjászokat! A számszeríjászok újra töltöttek! Egyre több a halott, egyre több a sebesült! Sortűz! Legalább meg is találják. Aha. Legalább koppan. Nem segít a számszeríjászok támadása! Nem segít az íjászok támadása! Félelmetes az ellentűz! Még egy sortűz! Hát ha ez átmegy a páncélos falat, vagy betörik a kapu! De nem! Jönnek a támadók tüzérei, most aztán befogja a füleket, nyitni a szájakat, puska sortűz! Ha az se segít, akkor a nagyágyú! A kapu mindig megtörte! Most a nagyágyú született! Szép is jó, de hogy mire levegő belőle? Na, Én nem tudják elhogni a azt a kurva! Betört a kapu! Ott volt egy sisak. Szerintem nincs sisak. Ja, mégis beengedik, én nem értem. Lássuk éledik a torna szépe! És vajon szépe! Nem tudod nézni? Él bizony a torna szépe! Éjjel a torna szépe! Éjjelek
az ostromló vitézek, éljenek a várvédő vitézek, és most kivételesen éljenek a holtak is. Éljen sokán minden csapat, aki részt vett a Városfokba, név szerint kisújszállásról a szabadlovagok rendje Pádár Gyula vezetésével, valamint a zászlajuk alatt vonuló Füzéri Várvédő Egyesület Pappó Péter vezetésével, Budapestről a Hungarikus Trónus Fazekas József vezetésével, a debreceni haditornászok Kósa Sándor vezetésével, Gyuláról a Valódi Hagyományőrző Egyesület Török József vezetésével, a Nadányi Hagyományőrző és Vívó Egyesület Csákvári József vezetésével, Somogy vármegyéből a Fekete Hollók rendje Pappan Tamás vezetésével, a Tudományőrség Támos Tibor vezetésével, a Sugi Közgyöngyei Zsalogság Néves Balázs vezetésével, a Hajdú-Szoboszlói Krux Alma Középkori Bíróiskola és a Bíbor Sornok Szánszeriász tizede Márton Károly vezetésével. Ők hozták egyébként a katapultot. Éljenek a vitézek, akik búcsúznak. Éljen a közönség, akiket most még arra kérnék nagy tisztelettel, hogy legyenek egy kis türelemmel, és majd ha a vitézek elbújnak, és a királyok is elhagyják a lovagi tornapályát, a királyok után, a dobosok és a királyok után a Boruzdal felé legyenek szívesek elhagyni önök is a nézőteret, hiszen kint már várakozik a következő lovagi torna közönsége, ne keveredjenek velük komoly közlekedési összetűzésbe, és amúgy is ritkán fordulhat elő valószínűleg, hogy királyok nyomában járhatnak. Használják ki az alkalmat. Köszönjük, hogy itt voltak. Találkozunk 2011-ben. kedves közönség, kóstolják meg a királyi bunker remek magyar vonat. És itt maradva Visegrádon, látogassanak el